2015. novemberében az alapítók azzal a céllal hozták létre a Jobbik Szeretetszolgálat Alapítványt, hogy segítséget nyújtsanak rászoruló személyeknek, családoknak, elsősorban önkéntesek segítségével. Az alapítvány elsődleges tevékenységi területének a Kárpát-medencét tekinti, az egyetemes magyar nemzeti határokon átívelő felelősségvállalás jegyében. Az eddigi működés során 10 alkalommal sikerült adományt vinni Kárpátaljára, ahol elsősorban élelmiszert, használati eszközöket kaptak nevelési, oktatási intézmények. Ezen kívül a Kárpát-medencéből hozzánk forduló nehéz helyzetbe került családoknak sikerült segítséget nyújtani számtalan alkalommal. Idén nyáron Ásotthalomban, Ózdon, Tiszavasváriban és Mátraszent-Imrén mintegy 160 fő jellemzően hátrányos helyzetű, többségében nagycsaládosok nyaraltatását szervezte meg a Jobbik Szeretetszolgálat Alapítvány. 4 turnusban, július és augusztus hónapban a résztvevők számára teljesen ingyenesen történnek az üdülések. Az utazás, a szállás, az étkezés, a kirándulások, a strandbelépő és minden egyéb költséget a Jobbik országgyűlési képviselőinek adományából fedezi az alapítvány. A feszült ukrajnai politikai helyzetre való tekintettel a Mátraszent-Imrei helyszínen hátrányos helyzetű kárpátaljai gyermekeknek biztosítottunk lehetőséget egy hét tartalmas kikapcsolódásra. Az üdültetések célja, hogy teljesen ingyenesen, otthonuktól távol tudjanak pihenni és feltöltődni azok, akiknek az anyagi lehetőségeik szűkössége ezt nem engedné meg, illetve akiknek egy része élete során még egyáltalán nem jutott el nyaralni. Bízunk abban, hogy kezdeményezésünkkel sikerül hagyományt teremteni, közösséget építve erősíteni az összetartozás érzését, továbbá maradandó élményt nyújtani számukra.